Oké, beléptünk egy új világba. Szedünk fát. Gyorsan megcsináljuk az alapokat. Crafting table. Csinálunk pár botot. Gyorsan egy facsákány. Hát, ha kell egy hajó, ezt is csinálunk. Gyorsan szedünk. Jó. Van egy kis kő. Jó, mindjárt elég is lesz. Még szedek eleget egy kemencére is. Kard, csákány, minden. Jó. És szerintem ennyi elég is. Csinálunk a legfontosabbat, először is egy csákány. Na, milyen szép tudatokat is szerzünk. Oké. Baltát is. És szerintem még egy kardot is csinálunk, hát a kell. Jó. Kard, gyorsan ezt megszerzük. Hol tűntek a bárányok? Ott vannak. Jó. Oké. Másikat is. És van egy. És akkor meg is vannak a ágyak. Szerint még egy kis fát, hát kell. Oké. Itt van pár kaja. Láthatáram. Boom. Ezt gyorsan előszedjük. Tényleg csinálnom kellett volna egy kemencét, mindegy. Jelen van víz. Jó. Jó lenne találni egy barlangot, mert hát akkor szerezhetnénk vasat, meg lehetségesen gyémántot is, és akkor hát találhatnánk izét. Elkezdhetnénk játszani. Lehetnénk farmokat is csinálhatnánk. Nem mint a jó lennék abban, de az mindegy. Jó. Szerintem kéne találni egy helyet, ahol lerakhatjuk a bázist. Egy Plains biome jó lenne. Csak... Na, az ott... Na, ahogy kimondom, már is megvan. Tök jó. Oké. Jó. No, van egy szavanna is. Még kaja. Ide, ez az. Jó, még. Itt egy kicsi cukornád. Glitch block. Na, ott egy falu. Ez jó. Szerezhetünk pár alapcuccot. Hát találunk egy kis vasat is. Gyorsan áthajozunk oda. Van bárány is. Megölhetnénk kajáért. De szerintem mostanra van elég. Inkább ágyat. Na, itt van egy jó. Jó. Hol a chest?
chest. Jézusom, mennyi. Mi a fene? És még egy ilyen is. Huff, ez azért. Na, ez mi? Ez mi? Mennyi ízé van itt? Ezek is kellene előre. De ez mi? 2 kéne, hogy menjünk a Netherbe. Szerzünk pár blokkot. Jó, el is kapott. Még egy. Jó, ez is elkapott. Szereztünk pár blokkot, az a lényeg. Felrakjuk ezt is. Jézusom, mennyivel több van. Te sokat jöttem. Felszedjük ezeket is. Jó, azért még 2-t azért jó lenne. Jó, 64 meg is van. Na, itt egy kis cukornak még nem fog ártani. Na, nézzük meg a falut. Ugye ezekben a szavanna falukban szoktak lenni azok a mondjuk füvek, és így a cuccon mondjuk ezt elültethetjük. De jó. Yeah, van még egy izé. Na, tényleg szerezhetnénk egy izét. Cicust. Gyorsan felszedünk még pár izét. Ilyet. Ha ezt beszedtük, akkor meg megyünk halat ölni, mert hát kell a... Jó, amúgy itt van-e esetleg nincsen semmi. Jézusom, de megijeszt. Sötétben azért. Ó, tényleg. Jó. Gyere, hol vagy? Nem, nincs itt a drowned. Akkor nyugodtan megölhetjük most ezeket a halakat. Jó. Azt a Boba drowned, azért azzal nem harcolunk meg. Az azért már egy kicsit. Jézusom. Szerintem az lesz a legjobb dolog, amit csináltunk, hogy így bemegyünk. Hova? Ott van. Gyere. Gyere. Jó! Ezzel az megöltük. Jó. Akkor mehetünk is a halakért. Tudjátok, ezt mind a cicáért csináljuk. Cicusért. Gyere vissza. Jó. És mi szerintem szedünk 2-3 halacskát. Ó! Jó. Gyere. Jó. És akkor még ezt is felszedjük. Ó, ott is van egy. Ügyesen. De csinálok ajtókat, és lemegyek itt gyorsat bányászni. Előveszek a barkácsasztalt. Bármint ez a hang nem az a vízbe folyt, vagy mi a fene? Nem annak a hangja. Na, jó. Akkor ezért csinálunk ajtókat. Jó, meg is van. Gyorsan, és amúgy megláttam itt a... Jézusom, de megijesztett. Oké, először a csákányt. Jó, mondjuk így nehéz, hogy nem látom. Jó, akkor mit kaptunk? Jó, akkor visszamegyünk. Igen. Jó. Szerintem csinálunk fákjákat. Szerintem 8 jó is lesz. És akkor felvisszük a helyet egy kicsit. Ó, bakker. Miért nem? Na. Este van. Valami
meghalt. Oké, gyerünk gyorsan a házba, nehogy a zombik elkapjanak. Gyorsan, gyorsan, odaérünk, gyerünk. Van nincsen. Nem akarok harcolni. Tényleg amúgy az Iron Golem-től szeretem. Jó, ez az. Meg is van. Most jön egy kicsi olyan dolog, amit úgy hívjunk, hogy kínzás. 3. Gyere. Gyere. Azaz. Kicsit a karddal is ütünk. Jó, és bum. Na, mikor halsz meg? Ez az. Meg is öltük. Jó, 4, azaz. Legfontosabb dolgot megcsináljuk, hogy általában barkácsasztalt, azt úgy ott hagytam. Amúgy azért nem csináltam kapát, mert hát ezekben a fajta helyeken nincs túl sok de attól még elfogadjuk, hogyha van. Beszedjük ezeket a szarmabálákat. És amúgy még jobban ki fogjuk fosztani a falusiakat, mert hogy nem szabad, hogy élve maradjanak. Meg kell ölni őket. Ha szeretitek a falusiakat, akkor iratkozzatok fel, hogyha nem, akkor meg dobjatok egy lájkot, és nagyon sokat segítene, hogyha feliratkoznátok. Köszönöm szépen, akinek már alapból megcsinálta, és szerintem próbáljuk megszorítani a macskát.